Grand Prix Insights is presented by Allianz. Egy Forma 1-es autóval az egyenesekben nem ritkán 300 km/h feletti sebességgel haladunk, néha pedig még a kanyarokban is túllépjük a 250 km/h tempót. Tehát rendkívül nagy G-erők hatnak a versenyzőkre, és talán még vezetni sem tudnám az autómat, ha nem kapcsolnám be a biztonsági övet. Elsősorban azért, mert különösen fékezésnél valószínűleg ráesnék a kormányra, és nem látnám, hova is megyek. A biztonsági övnek nagyon szorosnak kell lennie, ez pedig fizikailag elég megterhelő, mert verseny közben nagyon nehéz rendesen lélegezni az autóban. Egy Forma 1-es versenyzőt 6 pontos biztonsági övvel rögzítünk az autóba, amely akár 1500 kg-os terhelésnek is ellenáll. A heveder felső része egy rendkívül könnyű, hadsereg által kifejlesztett poliészterből készül, a rögzítő csatok pedig a légijárműveknél használt titánból vannak gyártva. Egyedül nem tudom becsatolni magamat, szóval ahogy beülök az autómba, egy szerelőnek kell bekötnie, ami elég bonyolult eljárás. Ezzel együtt viszont képes kell, hogy legyek arra, hogy nagyon gyorsan kiugorjak az autómból. Tehát egy gomb megnyomásával ki tudom csatolni az övet. Erre van is egy szabály, mivel az FIA vizsgálja, hogy ki tudunk-e ugrani az autóból 10 másodpercen belül, és utána még a kormányt is vissza kell tennünk. De hogy őszinte legyek, soha nem vezetném az autómat biztonsági öv nélkül. Grand Prix Insights was presented by Allianz.